Sziasztok! Balázs vagyok. Ebből a gyors videóban mutatom, hogy is kell ezt a ledezést megcsinálni a műszerfalon, illetve az óracsoporton, mert egy és ugyanaz. Látjátok, nekem már benn van a LED, T5 foglalat és a gyári foglalat, ezt jól megszeraktam. Na ezt úgy kell gyorsan és egyszerűen csinálni, hogy kiszedítek a gyári izzót, ami látjátok nekem onnan hiányzik. És ugye ezt nem értette sokan, hogy ennek ugye így kellene majd kinéznie. De úgy, mint nekem is, ezek a fémfülekhez hozzá volt nekem is forrasztva ilyen dróttal maga az izzó. Tehát amikor kiszedtem az izzót, akkor jöttek vele ezek is. És akkor itt ragadtok rá, hogy most akkor ilyenkor mi van. Hát ilyenkor sajnos, vagy nem sajnos az van, hogy egyszerűen fogjátok és azokat az izzókat, a gyáriakat letörítek erről a fémfűről. És akkor marad az üres műanyag foglalat, meg ez a két fül. Amikor ez megvan, akkor ilyet le kell raknom. Hát most csinálok az úgyse olyan különlegesség, egyszerűen ezeket a fém tartófüleket vissza belerakjátok a műanyagba. Stim? És ha már megrendeltétek a T5 nevezetű ledeket, ami így néz ki, hoppá, akkor ezeknél csak annyi a mutatvány lényeg, amiért berakjátok, ezeken van két darab ilyen kis fém drót, a hülye kamera nem akar fókuszálni, nem tudom miért nem. Az lényeg, hogy talán látszik, hogy nekem is egy kicsit ki van hajlítva a vége. Ezt a nagyon picit így hajtsátok ki, hogy az érintkezés jobb legyen. És tök egyszerű módon ezt az izzót egyszer csak úgy, hogy ugye a fémfülekhez érjen a fémen, csak bele kell nyomni. Benne van, és akkor végére még eljön. Lehet, hogy egy kicsit kell vele játszani, ugye pozitív-negatív pólus van, lehet, hogy én is most csak így beledugtam, lehet, hogy pont fordítva van összerakva, aztán most nem fog világítani. Kiszeditek, aztán újra össze kell dugni, ugye magát az izzót szétszedni, azt meg úgy tudjátok, hogy a mindkét oldalon láttok egy kis bemélyedést. Most én nem tudok ráfókuszálni ez a hülye kamerával, de van rajta, biztos láttátok már. Azt egyszerűen késsel vagy bármilyen szúróeszközzel benyomjátok és feltoljátok. És körülbelül ennyi lenne a mutatvány. Azért mondom, hogy ha meg úgy csináltok, hogy műszerfalat is akartok ledezni, meg órát, és én azt mondom, hogy azt csináltok az órát, mert annál tudjátok, ha szétszeditek így, meg tudjátok nézni, hogy biztos, hogy világítak. Ha nem kell cumizni a műszerfallal, mire benyúlsz, meg lebontod az egészet, aztán mégse. Itt ki tudjátok szépen bóvani, itt világít minden egyes. Tehát akkor mehettek át a műszerfalra, szerintem így lenne logikus. Aztán mindent elmondtam, ha nem, akkor meg kérdezzetek tovább.